Mindenben jó. Jó. Csak azért mondom, a követ szedjék le, mert te nem eszed meg a kövéret. Én szeretem. Én szeretem a kövéret. Nem attól kell szólni, nem sértődik az ember. Sütve azt szeretem, én is Mindenki azt szereti. Például olyan nincs kövér rajta, nem. Filmezem le Én szeretem mekkora. kívül, csak miután nekem cukrom van, azóta nem. Bemondom ott a csávának, na még ilyet nem időltem, hogy én vasárnap dolgoztak minden. Ami megérte vagy? Igen, hogy ne értem az ott. Hát mondom, szerdán összejöttem a meló. Péntek reggeltem, megvettem a buszra egyet, és már el is repültem szombaton reggel, 7 órakor. Beülsz a repülőt. De azt mondom, jót akarod adni. Együtt dolgoztunk a vágóidó. Mondom, én megengedem. Próba szerencsé. Van tiszta. Ha visszadobnak vissza, azt mondom, hogyha engednek meg. Nem lehet kiöblíteni? Azt nem kell kiöblítsuk, majd tesszük, hát nem ennyi van. Hát Teszik azért... majd a hipóba jönünk. Na nézd ide, ember! Múziházon így, gyere. Akkor tényleg a mind a munkát! Ez a Tényleg akkor hirtelen mentél. Semmi, csak egy... Nézd, közönség az vagy! Hallod, Angi? Izének, Bécsinek, ilyesminek. Hogy mit csináljál? Dőrözzed le a Filmezhetek? dolgokat, vágja, hát mi a nő? Nem, azt akarom kérdezni, hogy Bécsinek a hátsó felét hagyjuk, meg az elsők mind mennek a kolbászba. Aztán én úgy szoktam, hogy például a hosszunk meghagyom Bécsinek, mint a kettőt. Igen. Az is tetszett, és akkor a combot pedig úgy, hogy bomlik ki. Igen. Diójára azt a túl. Igen. Érted? Ami poncikkal, azt teszed a kolbászt. Jó. Például egy olyan Igen, jön neki egy oda ilyesmi, lehet tenni flekkennek. flekkennek. Igen. Azt tudom, amikor kújban. Jó. Én hát kolbászhúson, combokat, azokat lehet egyhári tenni, és akkor Igen. Én legalábbis így szoktam. Igen. De jól van, jó. Hát azért kérdeztem. Kolbászhúzos, akkor mikor felül a kézzel vágod meg, ami olyan, ami nem... Van még egy izé. Ami nem olyan, azt daráljátok sokszor. Kérdezhetek valamit? Ez mi az? Ez a középső csontja, a forgó. Ez ebbe ennyi? Lehet oda tenni? Nem, mert még kell tenni. Mindjárt előtt. Oda még kell tenni, ez nem elég. A festő. Hallgass meg a másikat. Csontot, ha frissen, ha mit tudom én, füstöltek fel, csontot. Amit füstöltek fel, azt a falonnál egyhári le kell tenni. Így van. Másikat pedig lehet tenni bele a tasagos. Jó. Mehet vagy a szoba is, amit akarnak. Állj előbb, ne olyan macska. És mehet oda. Ez elég annyi? Hát nekem elég. Pedig jusson. De jobb, hogy nekem elég. Nekem elég. Annyit tettek oda, mennyit akkor? Attila azt mondja, hogy ezt tegyük meg. Meg is sárgul. Amikor oda kerül már nem. Ne oda, ide nézd. Annyit egy milyen... Na, szép húst, akkor megkülönök a bénzint és a izét is a karat. Szendül. Az a bénzin, az, amit megfogta az a bénzin, igen, és a karat. Igen, azt el a korra. Szendül, úgy. Úgy. Este már is már kattog a Youtube-on van. Most. Megnézném, csak az internetem kiöntötve, mert mondom, hogy kell nektek. Daj, valami szurprizák legyenek, érted? Fejezd be! Hát de látod, nem lehet tudni. Nem kérek többet abba szurprizálva, minden hétvégén disznóvágáskor menjek, és javítsam a falamot. Nincs mit. Fizelni. Vajon kell segíteni Anginak az ételmét? Angi megcsinálja. Tényleg akkor is Nem, úgy csináljuk. De vidd meg neki a hagymát. Akkor miért adom el késre hozzáállni? 15 millió lejt, az meg par kedves az anyagból belébasztam, és holnap után lejön a fal. Nem mond. Az mi az? Bőrnek meg nincs volt. Bőrnek, kocsonyának Enikő. Oda fog menni a bokák egyhelyen. Oda mehet, oda a bokákhoz, a bőrshoz, ilyesmi kocsonyának való. Ami szalma minden megmaradt szalmának? Igen, csak ne legyen ilyen túlvasztal. Legyen Mit mondtál annyira, hogy csinálja? Bőrhúzat az le. ételt.
sok van, mondtam anyának, hogy a pungában van a kilóhagyma, vigye be pörkölt, hogy a pörköltnek kell hagyma, ott van minden elégítve. Megcsináljuk, de hát hagymás pörköltet csináljuk? Én nem tudom. A lestépecsegyében nem kell egy falás hagyma. Valaki úgy csinálja. Torokpecsenyében. Vagy Andi tudja, Valaki úgy csinálja, hagymát tesz. Andi úgy csinálja? Valaki úgy csinálja. Mindenfelé más a szokás. Az legyen. Addig a román családnak vágtam, és ők már hagymával csinálják. Mi hagymán nélkül. Meg a fent a testvéremnek is hagymával csinálják ott. Na, hát úgy csináljuk, hát nem probléma, hát... Mindenfelé van egy szokás. Így van. Te nyújtsd alá, megbomlik, akkor húzod. Akkor úgy csináljuk, ahogy mondtam én. Másből tudod, hogy kell húzni. Ami már az Bécsinek, a Fancsikákból kólvár. Igen, igen. Nem, már erre sem akarok, na meg. Tudod, érted a többi részt. Néztem, de már faradti, nem? Ülj le! Na, a bőröket is oda tesszük a izén elé. Igen, igen. Lassan rúgos a tanuló. Zombis legyen. Hát, anya nem tudja. Hát nem hiszem, tudom, hogy egy kisebben én... Hozzá még egy kisebb Nem kell oda sétálni, szerintem... Keresetek még valamit. Én addig filmezek. Tesszünk ember. Itt a fiúk úgy settek hagymással, most megkóstolják. Addigra meg lesz. Na, adod nekem fúzni. Kógolom, jól csinálja, mert esküvőket akar főzni. Nem budottam. Mindenkinek áll rá. Mi? Nem sok lehúzni. De ez a lényeg, hogy B volt az, hogy ilyesmi még nem csinált. És akkor nem csinált. Biztos, hogy ezren megnézik. Igen, igen. Szemből, egy kicsit szemből. De kell nyelni, elég kicsit. Láttuk azt a nagy ember. Hogy úgy? Úgy, Hűdi vágja. Már 6 perc melye. Szépen, van hús, van. 7. Elég kövér az, ugye? Nem nagyon kövér, de jó. Nem kell nézni. Na nem tettük meg bizony ilyen hosszú. Ennyi mindegyiken volt. Aztán leszedik is. Mész a kaplomba, és akkor kidobja előtt azt, hogy a 25 lej. Hülyét, kalthely van? Hát de nem úgy volt. Így van. Na hány kilód isztó? Ez volt olyan 120-125. Volt, mert szép. Én 110-et mondtam. Több volt. Nagyon volt minden reggel, és a reggel volt 110. Én annyit mondtam. Zavarok? Szemre. Igen, nem? Csak helyet csinálják. De van hely. De én is annyit szoktak, 126 volt. Ilyen nagy combja lesz. Maximra azt mondtam 160. Miért teszed olyan közel már? Vágjon el a bár. Azt mondom, hogy nem... Levágja a kameráját a fényképezőgépnek. Ninja kardal. Gyorsan, hogy Mi? hogy gyorsan hára kezek. Na jó, van ebben ott dolgozott ember. Jaj, ekkora. Kell járjanak kezed előre. Van, lehet aludni mindjárt. Aliszvel is mellett. Bíztek az almásot, tettnek fel, mennyi a hónaptól, aztán én kérdeznek, hol van még Igen. Románia. Ennek mondják, hogy dió, tudod, hogy... Zsírnaporúból. Jó, nincs hideg ember. Melyen a zsírban való? Zsírban. Vagy kolbász? Zsírban. Kolbászba az. Ott van. Nem kell nekem a túlzsíros, inkább akkor a szalonnát meghagyom. A zsírnaporút kiolvasztom, és a hús maradjon meg a fagyasztóban. Na, én Így van, igen. Na, és akkor van kaja is, van csomagolni való is. Na, nekem inkább csomagolni kell nekem 3 hogy hónapot, amit úgyis Így van, a telet kihoztuk. Én nem azért csináltam most, hogy egész nyáron ezt tegyem, hogy csak akkor a kolbászra vegeszek, vegyek meg egy kolbászlapét jó puskával, és aztán fordul fel az epém. Így szoktuk mi is. Ez az igazság. Én besütöttem pincébe, nylon vederbe, zsírba be a pincébe. Igen. És nyárban, június-júniusban, akkor mettünk kasszálni. Addig még kell egyet vágni, kassa. Az a baj, nálunk Dobtam az asztalra, hogy az meg milyen finom. Már az egy már folyó, már 3 hónapja, látod? Szép van a pincébe. Ezért mondtam, hogy most is ezt, hogy adjuk át egyiket, nem.
Jaj, el De vagyok miért állva. nyitottál vele, felnevetted, etetted, itatta, csak az, de szari úgy éve. Nem csak az, ahogy mondta is. Nálatok most mennyiben van ugatva? 7-ben. 7-ben? 7-8, ki hogy adja? 7.50-ben izélték, de 7-be leesett 7-be. Lehet, de van igaza. Aztán megveszem másképp, nem Hát jövő héten még drágább lesz. Amit te növeltél. Jövő héten még drágább lesz a jövő héten már. Az a akármilyen nőhely. Annyit kell hátolni. Ha bemér a Kauflandba mennyi. Elmész be, amikor kidom belőle egy ilyen Tudod, hányra van anyuka? Le is volt. Igen. Igen. Hogy tegyem meg, már kineveljek még egy kenyeret. Igen, igen. Na, de csak mondok egy példát. Igen, és aztán gondolkozom, hogy mivel kenyeret, vagy mivel szegény. És ezt mondtam a testvéremnek is. Most már nem arra mondom, hogy te megnősült és elment a házas, most egyet elmondom. Elmentél? Becsukta a kapusziót. Tudod, mit tudtál dolni. Így van? Hát hol? Üvegcsűrő van, Laci? Laci, igen, de András megy Vagyoszentíványról. Júniusban lesz akkor már, most jövőben lesz. Június vagy július? Júli. Július 14. Igen, Nem betesszük kaptak zacskóból. helyet, érted? Betesszük zacskóból. Nem kaptak hamarabb helyet. Csúszik le a sokkal. Mondom, ember, ez nem egy olyasmi, hogy eladjuk. Tavaly is úgy álltunk ki, Nem, mert sokat belefektet. Na. tényleg a tavaly Az is igaz, hogy hogy egy uralás meddig abban a beligyúk. és azt nekem, hogy az 50 kilójára. Tudja, csukjöbbe kapott. Más pénteken jön, hogy ad 7 lejt. Már akkor utána meg ott most van, hogy tisztán. Mondom, csukjöbbe kapott. Vagyunk 6-on, mondom, te is vissza, mondom egy lábat, te is vissza egy darabot, te is vissza, és mindenki el van szó. Megcseréltem a tálat. És mondom apámnak, tudod mit csinálunk, mondom, hogy ne legyen beteges, ne legyen semmi. Az egész testvért hazahívjuk, mondom, levágjuk a disznót. Hány van? Mindenkinek adunk 2 állat szalonát. Hány testvér van? 6-on vagyunk, 6 fiú. Na, abból egy nekem is juthatna. Mondom, mindenki viszen egy darab húst, viszen egy darab szalonát. Nem fogom olyan is a testvér. Nem, anyósom a testvérek engemet fogadjon el testvérnek. Hogy úgy? Jánkó kell házhoz, nem... Nem véletlen kell. Hát nem. Jó, elég. Én vagyok, mindenki a házanál, igaz mi van? Hát, Jó mondom. Én vagyok azt, hogy ember, legény, nős, mindenféle. Olyan nem létezik, az tudja megcsinálni. Úgy egy utolsó kenyérsütésig a kiló mindent. Vagy kajátok mindent. Jó, hogy van idés neki is, hogy ami benulla, na, azért festés ez az. Nem tudja, de van olyan, Nem érdekel az hogy én azt sem tudom, hogy miből áll. És nekem azt mondja, hogy itt van kicsit. Na ide, pólóból, mindjárt ide jönnek kántálni. Csinálok egy tetejüket, hogy levették. Hűház. Hát tudom, ha nem szedtem nálatok, ha ide. Annál kisebb pirosságos csak az van, ott már igen kicsi. Attila, Andi, ezeket kicsit megértek, hogy ők kell a tekkelet. Kerül az egyik bőr. Azt aranyom Lássuk a bőr. Igen. Vagy lépjél túl ógád el, és hogy az a nagylábosom a kirült adja ide. Miben mondtad mi? Andi, kerül a kicsi bőrt, na. Hogy tegyük oda a két lábosomat, Vagy tessék. erre egyéb bőr. Egyéb bőrt, mert te nem etted tiéd bőr. Nem ettem az enyémből, mire ide Na, tegyél jutottam. innen. Ott van túl a vezető. Ezeket a jó sóháton szeretem. Gyere, itt a fedélben van Angine, gyere. Sikerült így elég. Mi? Nem baj, majd levesszük aztán. Nem tudsz ott túlmenni. Nem tudsz ott túlmenni. Mi van zárva? Jaj, Istenem. A szalonna, nem? Ott megjelenik egyéb bőrt. Hát ha meg tudnám rágni. Én sem tudom megrágni. Nyugodtan meg tudják rágni, mert vékony. Én nem tudom megenni a fogammal. Csak az a helyzet, hogy azért szeretném én, hogy akkor Apuka, gyere most azt, hogy el vagyok állva. Elég az. Jó, elég tényleg. No.